Szia! Messi vagyok, az alkalmazásfejlesztő. Fejlesztettem egy alkalmazást, ami azoknak az embereknek segíthet, akik gyermeket szeretnének, de valamilyen okból kifolyólag nehézségbe ütköznek és segítségre van szükségük. Lehetnek például olyanok, akiknek spermadonorra van szükségük, vagy béranyára, vagy petesejdonorra, és így tovább. Természetesen ezek az emberek fordulhatnak klinikákhoz is, és én javaslom is mindenképpen, hogy essenek túl a szükséges kivizsgálásokon, hiszen ezek nagyon hasznosak, csak sajnos nagyon sok ember nem tudja megfizetni ezeket a klinikákat, és ezért alternatív megoldásokban gondolkoznak. És egy alternatív megoldás lehet az, amikor az emberek egyszerűen közösséget alkotnak, és egymásnak próbálnak segíteni. És vannak alkalmazások, amelyek segítenek ezeknek az embereknek egymásra találni, de őszintén szerintem a legtöbb ilyen alkalmazás nem igazán jó. És én gondoltam, csinálok egy saját alkalmazást, ami viszont tényleg jó lesz, és ezt az alkalmazást szeretném neked bemutatni. Ebben az alkalmazásban kereshetsz spermadonort, béranyát, petesejtdonort, vagy csak úgy általában ismerkedhetsz olyan emberekkel, akiknek szintén segítségre van szükségük a gyermekáldáshoz. Vágjunk is bele, és köszönöm, hogyha használod az alkalmazást, és sok sikert kívánok neked a céljaid eléréséhez. Az alkalmazás indításakor először beleegyezéseket kell adni, aztán olvasd el mindenképpen ezt a szöveget, és fogadd el, majd a társkeresős adatlapra kerülsz. Mint látod, a társkeresős adatlap alapértelmezetten le van zárva. Azért van, mert az app elve alapján csak az férhet hozzá a társkeresőhöz, magyarán juthat be a közösségünkbe, aki arra érdemes, tehát nem szkemmer és komoly, ez pedig úgy tudja bebizonyítani, hogyha azt a icipici tagsági díjat kifizeti. Úgyhogy tagsági díj vásárlásával lehet bejutni, vagy amikor éppen van akció, mint például most, akkor egyszerűen beírod az akciós kódot. Most elvileg a társkeresőhöz már hozzáférsz, de a gyakorlatban még nem, mert nem töltötted ki az adatlapodat. Amíg az adatlapod nincs kitöltve, téged se látnak, és te se láthatsz senkit a társkeresőben, tehát ez megint egy feltétel, hogy bejuss a közösségbe. Kitöltetlen adatlapokkal nem juthatsz be a közösségbe. A profil oldalon tudod az adatlapodat kitölteni. Vedd észre, hogy van egy automata neved, már is kaptál a rendszertől, ezt a nevet tetszőlegesen változtathatod itt. Biztos észrevetted, hogy piros és fekete pontokat is kaphatsz. A piros pontot gyakorlatilag a napi aktivitással tudod szerezni, fekete pontot pedig akkor, hogyha valami rosszat csináltál. Például én most azért kaptam már egy fekete pontot, mert nagyon sokszor, sokadjára újra telepítettem az appot. Ez az app ugyanis arra van kitalálva, hogy egyszer telepítsd, és aztán hagyd úgy, ne törölgesd. Ne törölgesd, ne telepítgesd újra, hanem egyszer telepíts fel, és hagyd úgy. Ha mégis összegyűlne a fekete pont, itt csökkentheted a számát, és itt adhatsz hozzá piros pontokat. Figyelj rá, hogy fekete pont akkor jár, ha például rosszul viselkedsz a chaten, a közösségben, és ha elérsz egy bizonyos mennyiséget, akkor kizárásra kerülsz. Tehát ez a rendszer a moderáció része. A belépő kód arra való, hogyha egy másik készüléken belépnél, vagy mondjuk erről a készülékről eltűnne az alkalmazás, mert letörölnéd, és utána újra telepítenéd, és vissza szeretnél jutni, akkor ez lesz az a kód, amit majd be kell írni ide, hogy visszajuthass ebbe a profilba. Írd ezt fel, mert ha ezt elveszted, senki nem fog visszajuttatni. És akkor itt van az adatlap. Töltsük ki gyorsan együtt. Mondjuk legyek én most szlogen hello, bemutatkozás hello, legyek mondjuk most 2003-as születésű, mondjuk budapesti lakos, aki éppen mondjuk Szingapúrban
Púrban tartózkodik. Pontosan férfi, spermadonor, minden fogantatási módszer érdekel, társszülőség, mindegy utazási hajlam, mindegy átköltözési hajlam, mindegy, és akár tesztelem is magam betegségekre. Jó, feltöltök egy képet, mondjuk legyen ez a profilképem, egy másikat is feltöltök. És közben az alkalmazás folyamatosan ment. Tehát bár tudsz manuálisan is menteni, de nincs rá szükség. Itt van egy kívánságlista. A kívánságlistán azt adhatod meg, hogy kivel szeretnél ismerkedni. Például én spermafogadóval szeretnék ismerkedni, mondjuk 41 éves korig. Ennek a te profilodhoz és a keresésedhez úgymond nincs köze, ez csak megjelenik majd a társkeresős adatlapodon, mint egy kívánság, hogy más tudhassa, hogy te kikkel szeretnél ismerkedni. Ettől függetlenül az is írhat neked, aki nem tartozik ebbe a halmazba. Jó, elmentettük a profilt, és még itt van egy érdekes dolog, a tagságot lehet hosszabbítani, vagy átmenetileg elrejtheted magad a társkeresőből, vagy akár örökre elmentheted magad a társkeresőről, vagy akár az összes adatodat tudod törölni az egész alkalmazásból. Persze figyelj rá, hogy akkor az alkalmazás használhatatlanná válik. Jó, most már, hogy van adatlapod, térjünk vissza a társkeresős fragmenthez, rögtön meg is látod a társkeresők listáját, ahol a társkeresőknek rögtön tudsz is írni üzenetet. Ha nincs időd üzenetet írni, csak bögd meg. Ebből fogja tudni, hogy érdekled, és lehet, hogy vissza bök majd téged, vagy ír neked üzenet. Ha írásra és bökésre sincs éppen időd, vagy lehetőséged, egyszerűen jelöld kedvencnek az illetőt. És akkor a társkeresős listában látod majd, hogy ő kedvenc. A társkeresős listában a kedvenceket mondjuk kihozhatod a lista tetejére. Így. A társkereső lista módosítható, megjelenhet így, megjelenhet így. Azért vagyok már benne, ugyanolyan képekkel kétszer is, mert ezt a videót már sokadjára veszem fel, mert állandóan elrontok valamit, például nem kapcsolom be a hangot, vagy nem indítom el magát a videót, tehát csak egy pár perc videó, de nagyon sokat kell vele dolgozni. Van mikrorácsos elrendezés is. A legfontosabb itt a szűrésnél, hogy van szigorú szűrés is. A szigorú szűrés azt jelenti, hogy nem csak azt tudod beállítani, hogy te kikkel ismerkednél, mondjuk én 68 éves korig ismerkednék, hanem ha ezt aktiválod, akkor ez azt jelenti, hogy téged is csak azok fognak látni, akik legfeljebb 68 évesek. Ez bár nagyon jó funkciónak hangzik, és persze sokat segíthet, praktikus lehet időnként, én azért azt javaslom, hogy a legtöbb esetben ne használd, mert nagyon sok jó ember megismerésétől fosztatod meg magad. A társkeresős adatlap 2 részre oszlik, és lassú húzással tudsz köztük váltani. Van a találati lista, és van a üzenetek listája. A társkeresőt nem kötelező igénybe venni, ha ingyen használnád az appot, akkor itt van egy közösségi chat. Nyugodtan beszélgethetsz teljesen ingyen bárkivel. Van egy információs oldal, ezt majd nézd át, főleg a szabályokat, és a beállítási lehetőségeket, ugyanis
különféle színtémát tudsz megadni az alkalmazásnak, és ez néha olyan cuki lehet. Az alapbeállítás a fehér, pontosabban világos. A piros pontok alapján van egy havi ranglista is. Ennek egyelőre csak móka szerepe van, tehát még nem tudsz vele semmit nyerni, de előfordulhat, hogy mire majd ezt a videót nézed, talán már lesz tétje is. Nagyjából ennyi volt, tehát azt hiszem mindent megmutattam. Köszönöm szépen, hogyha használod az alkalmazást, amit nagyon-nagyon sok munkával fejlesztettem neked, és külön köszönöm, ha megmutatod másoknak is, vagy hogyha jó értékelést írsz róla az alkalmazás boltban, ne feledd, hogy a közösség így tud nőni. Még egyszer köszönöm, hogy itt vagy velem, megnézted ezt a videót, és hát jó szórakozást az alkalmazás használatához.